Szabó Lőrinc, Tücsök zene. Részletek. A nyugodt csoda. Tudom semmi, de semmi közötök hozzám, butuska tücskök a fű között. Mégis jól esik azt képzelni, hogy mikor így este ablakot nyitok, nekem üzentek, sok hű kis barát, lelkendezve, hogy csak szép a világ. És hogy amiként szobámba a rét vigasznak lengeti be fűszerét, a hömpölygő meleg szénaszagot, s benne az ezer szikra csillagot, s a parázs holdat, ti is úgy külditek, olyan lélekkel köszöntésetek, úgy építitek hangokból, puha zenéből ide az ágyam köré, az izgatott nap romjai fölé azt, ami örömünk volt valaha. Közös örömünk, a nyugodt csodát, a zengő, boldog nyári éjszakát. Az első vers. Első versemet egy nyári napon írtam, a hortobágyi vonaton. Magam voltam. Dél, tücskök, vadmeleg. Duruzsoltak, álltak a kerekek. Vártunk, döcögtünk. Ez az unalom. Ohatnál végigdöltem a padon, úgy kábított már a tücsök zene, meg a sinek egyhangú üteme. Így lesz ez Balmazig, Debrecenig? Ásítoztam. Dúdoltam valami zsongót. Zsongott, kattogott vonat és világ. És egyszer csak, ahogy rakosgattam a ringó szavakat, rímbe kattant bennem két gondolat. Ez felébresztett, mint valami vicc. Vers. Nagyot néztem. Hogy is volt csak így? Egész jó játék. De fog menni? Ment. Felfrissülve értem el Debrecent. Szépülő lányok. Tisza becsem sok vendég járta. Szép hintók, rázós szekerek, a vidék papi családjai és lányai, atyafiaink atyafiai jöttek-mentek. Jó szív, sok szeretet hívta, tartotta őket. Így egy-egy lányka képe, a nevét nem tudom, a fejemben maradt. Egy-egy rokon gyerekes, vegyest idegeneké. 14. esztendőm felé aztán minden megváltozott. Ha lány érkezett, sokszor egy karcsú sovány, mindig lestem titokban a haját, a mozgását, szemét, az ajakát, a testéből valami részletet. És ez többnyire sokkal érdekesebb volt az egésznél. Mert hol itt, hol ott a csúnyákban is fény gyúlt. Lobogott. Szofoklész. Oidipusz. Elállt a lélegzetem, mikor cipő s ing közt egy reggelen feljajdult a betűkből a király. Szofoklészt olvastam. 7:30 járt, még olvastam. Nagy parancs sürgetett, öltözve olvastam. A füzetet a mosdóra állítva, félszemem csukva nyitva, olvastam. Vizesen, hunyorogva és törülkezve, azt olvastam, még a szörnyű panaszt, a trilógiát, Théba, Skolónosz borzadáját, azt faltam, s a gonosz istenek tőrét, kávém kenyerem hagyva már, s futva és zihálva, nem bánva, hogy orra bukom végig a nyomtató utcán, már az iskola folyosóján, a padban, nem tudom, hol jártam. De, kívül magamon. A súgó. Mégse voltam elvont élettelen, csak míg tűnődtem.
Olyan elveken törtem tapasztalatlan fejemet, amelyek mindenütt érvényesek és mindenkor. Föltétlen igazat szerettem volna. Tétel s cáfolat egyszerre és egyformán érdekelt. De ha sokszor már kétségbe esett bennem az ész, hát megráztam magam, és tettem vakon, indulatosan, amit a test, az ösztönöm súgott. Így zögykölte együvé valahogy a jövőt bennem érzés és tudat. Emésztettem olvasmányaimat. Ittam a tüzet, ettem a vizet. Tükröztem ezer ellentétemet. S lettem, ha nem is következetes, de hajlékony. S végül természetes.